Köszöntjük minden kedves nézőnket és hallgatónkat! Ez itt a legjobb verziód, a Domonkos nővérek erényekről szóló podcast sorozata. Mi köze az erényeknek a legjobb verziódhoz? Sokkal több, mint gondolnád. Az erényes élet nem idejét múlt vallási póz vagy üres erkölcsösség, hanem annak az útja, hogy felismered, a boldogságra vagy teremtve. Ehhez pedig minden segítség és eszköz adott, hogy azzá is válj. A hétvégén a Fideszet rációt olvastuk, és akkor, amikor így az igazságosságról, hát így próbáltam, hogy az mi is lehet, vagy hogyan közelítsük meg, akkor ez volt az első ilyen, ami beugrott, ez a Szent Ágoston idézet, amit a vallomásokban ír, hogy találkoztam néhány emberrel, akik be akartak csapni másokat, de senkivel nem találkoztam, aki azt akarta volna, hogy becsapják. És hogy nekem tudom, hogy itt, vagy hát írja előtt, hogy itt a tudás, az igazságnak a tudásáról beszél, de ez nekem nagyon kapcsolódik, vagy feltételezem, hogy kapcsolódik az igazságossághoz. És hogy mint valamilyen életünknek ilyen nagyon alapvető elveként van ez jelen. És hogy ti így akár ez alapján is, vagy ezzel összekapcsolva mit mondtok, hogy ha definiálni kéne, hogy mi az, hogy igazságosság? Hát a Szent Tamási definíciót, ha vesszük, az egy ilyen biztos terep, nem? Igen, én is ezt akartam volna mondani. Akkor hagyjuk Szent Ágoston. Az igazándiból az egy olyan szándék, vagy egy olyan, hát igen, egy olyan valami olyan biztos szándék elhatározás az emberben, hogy hogyha egy modernül akarom mondani, vagy kicsit, igen, akkor azt mondanám, hogy mindenkihez korrektnek lenni, tehát hogy mindenkinek, ugye a Szent Tamás az, hogy mindenkinek megadni azt, ami neki jár, vagyis ami a másikat megilleti, különböző címeken, azt én meg akarom neki adni, és hogy ennek a szándéka igazándiból még csak nem is az, hogy akkor utána milyen tettek jönnek ebből, hanem hogy bennem ott van ez a folyamatosan ez a szándék. Tehát én is ezzel kezdtem volna, mert ez minden egyes tankönyvben ez a definíció, hogy megadni mindenkinek, ami neki jár, vagy megadni mindenkinek a magáét, ugye ez az igazságosság. De hogy ez így első megközelítésben nagyon emberi síkon mozog. Tehát két ember között van egy adós, meg van egy ember, aki kap, és akkor aki kap, az követel valamit, aki ad, annak adnia kell, és ha ez megtörténik, akkor megvan az igazságosság. De azért majd, ahogy fogunk beszélgetni, gondolom, majd eljutunk oda, hogy azért ez nem csak ilyen adok-veszek viszony, nem csak ilyen kereskedelmi viszony, vagy egy ilyen jogi viszony, hogy a törvények megmondják, hogy kinek mi jár, és azt meg kell adni, hanem azért ez sokkal mélyebben van, és még így eszembe jutott, a Tamással kezdted, a természettörvény, hogy ugye Tamás hajlamokról beszél, mire vannak az emberek elsődleges hajlamai, és az igazság keresésére elsődleges hajlama van az embernek. Tehát az igazságosság az valahol az emberi természetben is bele gyökeredzik. Itt a szándék meg az akaratot kiemeltétek mind a ketten, hogy tulajdonképpen, hogyha még nem is teljesül, vagy valósul meg az igazságosság, pusztán, hogyha az egyénben ott van az akarat, az igazság akarása, akkor ő már erényesen cselekszik? Vagy hogy akkor így az, hogy mi a kimenetele úgymond a cselekedetének, az hogyan kapcsolódik össze magával az igazságossággal? Kell a motiváció, kell egy belső tartás. Én Pipert elolvastam egészen szorgalmasan, és ő nagyon, nagyon beszél ilyen külső, meg belső vonatkozásairól az igazságosságnak, és belső tartás nélkül nincs igazságos aktus, tehát kell egy olyan motiváció, egy olyan tartás az embernek, amivel igazságos akar lenni. De tehát ez az egyik mozzanat, de a másik mozzanat, hogyha nem jön létre maga az aktus, tehát a kapó nem kapja meg, ami neki jár, akkor nem jött létre az igazságosság aktusa, én szerintem. Tehát kell a külső, meg a belső vonatkozás is. És az igazságosság az mindig az egyénen múlik? Hát itt, hogyha erényről beszélünk, akkor igen. Tehát, hogyha erényként beszélünk az igazságosságról, akkor én tudok igazságos lenni. Mert akkor az engem tesz
Igen. tulajdonképpen jobbá, meg engem közelít az Istenhez, és hát nem mellesleg, de hogy ugyanakkor pedig azt az adott közösséget, társadalmat, stb. Is építi, de mivel azt mondjuk, hogy az igazságosság az az egyénnek az erénye elsősorban, ez az úgy engem fog jóvá tenni. Most csak azért tettem most fel, mert hogy előbb Laura nővér mondtad, hogy akkor nem valósul meg, hogyha maga a befogadóhoz nem érkezik meg maga ez a szándék. Igen, és ugyanakkor igaza van a Hedvig nővérnek, mert én is egyetértek, hogy végsősorban az egyénnek a erénye az igazságosság, de beszélünk közösség igazságosságáról, egy állam igazságosságáról, egy vállalatnak az igazságos működéséről, tehát közösségi vonatkozása is van, és a közösség, és akkor a közjónak a fogalmához el fogunk jutni, hogy egy igazi társadalom akkor igazságos, a közjót megvalósítja, de hogy mi is ez a közjó, ide is elmehetünk tulajdonképpen. Ha én igazságos akarok lenni, akkor nem elég az, hogy én igazságos akarok lenni, de be is kell fizetnem azt az adót például. Hogy hiába akarok az lenni, de ha csak így szeretnék, de voltak éppen ebből nem lesz egy cselekedet, akkor az erény sem valósul meg. Igen. És az én igazságosságom és a cselekedetese sose a másikon múlik, tehát az már mindegy, hogy a másik hogyan van ebben az aktusban jelen, mert az mindig az egyénnek a határain belül mozog. Hát ez egy objektív dolog szerintem, tehát hogy én vagy megteszem, vagy nem. Igen, de aztán a másiknak van, lehet, hogy most nem jól gondolom, de hogy a másik mit követel, azért az is a tárgya az igazságosságnak, mert ugye ami neki jár, de hogy mi jár neki, ezt ki dönti el? Én döntöm el? Jár nekem a luxusvilla? Jár nekem a milliós fizetés? Tehát, hogy aki fogadja az igazságosság aktusát, azon is múlik, hogy hogyan jön létre ez a viszony. És akkor mi az, ami jár nekem? Ebben mi lehet az objektív mérce? Az már egy másik szerintem, hogy most mi az, ami jár. Hát, hogy az embernek egy csomó minden az ember mi voltából teremtett, meg az Istenhez való tartozásából jár egy csomó, hogy akkor neki van például egy méltósága, hogy akkor az ő életéhez szükséges dolgok azok például úgymond járnak, csak hát az most egy kérdés, hogy most szerintem itt az a nehéz, hogy van egy olyan igazságosság, ami egy személyközi kapcsolatban valósul meg, hogy akkor mi kötünk egy szerződést, én megígérem neked, hogy megveszem a te, nem tudom, matchboxodat. Aztán valami nagyon. És aztán te ide adod a matchboxot, és én nem adom oda az árát, tehát akkor nem valósul meg az igazságosság, mert én becsaptalak. És más az, amikor egy társadalom, tehát amikor az úgynevezett osztó igazságosságról beszélünk, amit a ókor is, meg Szent Tamás is így nevezel, tehát amikor van egy nagyobb közösség, és akkor azon belül beszélünk arról, hogy a javak hogyan vannak úgymond igazságosan elosztva. Tehát az már egy picit egy más perspektívája ugyanennek, és szerintem itt ez a kettő így összecsúszott. Igen, és akkor nekem még ehhez hozzákapcsolódik a többi erény, tehát az igazságosság erényének kapcsolódása van a többi erényhez, és hogy mi az objektív mérce, ami nekem jár, ezt az erényrendszere határozza meg, tehát a mértékletesség, hogy nem milliókat követelek, akkor az okosság, hogy igazából tudjam, hogy mi az, ami a valódi szükségletem. Tehát ezekkel mind kapcsolatban van, és akkor ugye a királyi erényekkel, a szeretettel van kapcsolatban az igazságosság, ugye Benedek pápa enciklikája Caritas in Veritate szerint. Tehát, hogy szerintem ezek teszik objektívvá az igazságosság erényét, a többi erénynek a gyakorlása. Egy nagyon alapvető kérdés, de lehet, hogy jó, hogy ilyen fogalmilag rendet teszünk, hogy az igazság és igazságosság fogalma az miben tér el, vagy hogyan viszonyul egymáshoz, mi a különbség a kettő között? Hát az igazság, azt ugye több értelemben vesszük, de hogy az egy megfelelés alapvetően, tehát hogy a dolgoknak van úgymond egy igazság, egy valósága, megfelelnek a saját természetüknek, és az igazság tehát a dolog, a konkrét valóság, meg az én értelmem közötti megegyezés alapvetően. Az igazságosság az így a magyarban ez a kettő így etimológiailag közel van, de hogy ha a többi
Hát mondjuk, ha latin nézzük, akkor az igazság az ugye a veritas, az a vérummal van kapcsolatban, az igazzal, az igazságosság, az pedig a justitia, tehát az pedig a joggal. Aha. Ami ugye akkor szerencsés, hogyha az a valóságon, az igazságon alapszik az a bizonyos jog, de ez sajnos nem mindig van így. Az igaz, az egy objektív dolog, az igazságosság pedig a szubjektumtól is, vagy hogy hozzá köthető. Van itt egy érdekes kérdés, amit már szerintem így az előbb érintettünk, hogy lehet-e valami törvényes, de mégsem igazságos? És ha igen, akkor hogyan? Amikor ezt olvastam, nagyon rögtön följött a zsidó törvények, meg a második világháborúk, meg az olyan igazságtalan államok, mint a kommunizmus, stb. Ezeknek mind voltak törvényeik, de ezeknek való engedelmesség mind az igazságtalanságot indukálta. Tehát, hogy igenis lehetnek olyan törvények, amelyek nem igazságosak. Igen, mert hogy ami nem egyezik meg ugye az Istennek az igazságával, tehát hogy például, hogy az abortusz szabályozására gondolunk, akkor az törvényes, de nem igazságos. És még sok minden mást is lehetne. És hogyan lehet ezt így felszabadítani az ilyen pusztán vélemény, vagy vélt igazságoktól? Mert ugye számunkra evidens, hogy isteni igazságról beszélünk, de hogy van ebben hát akár a nem hívők körében is ennek a fajta igazságnak a megvalósulása, megvalósulhat-e, érthető lehet-e? Hát ez nehéz, ugye itt jön be Laura nővér egyik kedvenc témád, ugye a természettörvény, tehát hogy mi azt mondjuk katolikusként, hogy ennek van egy olyan alapja, ami bele van írva az emberi természetbe. És voltaképpen az már egy nehéz kérdés, hogy egy állam milyen fogba tudja ezt törvényi szinten megvalósítani, ez egy nagyon nehéz dolog, de hogy alapvetően ez nem csak a hívők számára hát érhető el, hanem az, hogy egy ártatlan ember életet kioltani, az mindig rossz. Az például, hát ahhoz az bele van írva az emberiség. Tehát ahhoz nem kell hívőnek lenni, hogy ezt valaki elfogadja. Igen. Én még eszembe jutna talán a tapasztalat. Tehát, hogy egy rossz törvény, egy igazságtalanság bevitele a társadalomba, az emberi életbe, az rossz tapasztalatot szül, tehát egy abortusz soha nem teszi boldoggá a nőt, én szerintem. Tehát, hogyha a szíve mélyében néz, akkor biztos valami tragédiaval kapcsolódik össze, akármennyire is súlykolják belé, hogy ez jó, vagy az ártatlan ember életének a kioltása. Ugye az is mindenki látja, hogy az is egy tragikus dolog. Tehát, hogy a tapasztalat megmutathatja azt, hogy az igazságosság tesz-e boldoggá, vagy pedig az igazságtalanság tesz-e boldoggá. Hogyan lehet erényi az igazságosság, és nem pusztán szabálykövetés? Hogy hogyan válik nem valami ilyen vakengedelmességé, hanem valami, hát tényleg egy erényé? Hát az erény az mindig személyes, és az mindig valami olyan, ami az ember szabadabbá teszi, ami az embert jobbá teszi. Tehát a pusztán szabálykövetés az még nem erény. Az pusztán jól viselkedek, vagy meg akarok felelni, úgymond, de az még attól a távlattól, vagy attól az ideáltól, amit a keresztény erénytan felvázol, vagy akár az evangélium, hát az attól még nagyon messze van. Az egy első szint mondjuk, hogy azért nem megyek 200-al az autópályán, mert akkor majd megbüntetnek. Aha. A belépőszint. Hát ez a belépőszint, igen. Tehát, hogy ez igazán engem építsen, meg másokat is, hát ennek belülről kell, ennek valahol belsővé kell válnia. Erről szól az erény. Van egy ilyen pszichológiai műszó, az interiorizálás. Tehát, hogyha egy erényt, vagy egy jó dolgot belsővé, akkor lesz igaz, akkor lesz valódi. Amíg ez nem történik meg, addig csak ilyen puszta szabálykövetés van, és akkor, hogyha nem büntetnek meg, akkor azért megyek 200-al. Tehát csak akkor nem megyek 200-al, hogyha ez belülről jön, hogy akkor veszélyeztetem más ember életét, és akkor ez nekem rossz. És van olyan, hogy valaki pusztán csak szabálykövet, évekig csak szabályoknak megfelel, és az belsőleg nem alakítja. Hát abszolút van, sajnos. Sajnos sokan vannak így. Igen.
És akkor hol lehet az a belső mozzanat, amikor már nem ez történik? Tehát, hogy mégis hol tudjuk megragadni azt, amikor tényleg valami átalakulás történhet. Tehát ezen a felszíni döntéseken azért túllép az ember. Hogy ez minek a cselekedete? Szerintem mindannyian így vagyunk ezzel, hogy ennek vannak egy fokozatai. Hát nyilván amikor kisgyereket tanítunk, stb., akkor is azért van egy külsődleges, hogy akkor most ne nyúljál hozzá a forró tűzhelyhez, mert megégeted magad, és a többi, és akkor ott nem. Első körben még nem lehet akkora nagy szép racionális magyarázatot, meg nem tudom mi, hanem csak az első körben még az ember mondjuk elrántja onnan, mert látja, hogy veszélybe van. De hogyha ez így, hogy mondjam, tehát van egy integráns fejlődése akkor az embernek, akkor van egy értelmi belátás is én szerintem, hogy jó, akkor én most veszélyeztetem a másoknak az életét, mondjuk, hogyha 200-al megyek, nem csak a sajátomat. Tehát, hogy ha úgymond az ember reflektál saját magára, vagy szeretne mondjuk jobb ember lenni, akkor azért ez azt gondolom, hogy be tud következni, és hogyha persze a kegyelemről is beszélünk, akkor az meg pláne segíthet abban, hogy ezeket a sötét, vagy ezeket az ilyen fekete lyukakat valahogyan így bevilágítsa az emberbe, mert erre nem látunk rá első körben. Igen. Ő még erre megégeti a gyerek a kezét, hogy vigyázzunk rá, hogy ne égesse meg. Ha valóban megégeti, akkor ez egy olyan impulzus, ami utána arra készteti, hogy akkor többet ne csinálja, és akkor belátja, hogy ez rossz. Tehát, hogy egy ilyen tapasztalás is jó, ha hozzásegít ez az egész belső vétételhez. Hát igen, de azért optimális esetben reméljük, hogy különben itt rengeteg félkező ember rohangál. De ezek a tapasztalások mind a végső távlatot tisztítják. Igen. Hogy értelmes-e valami, vagy sem. Igen. Nem tudom erről a kérdésről, mit gondoltok, hogy lehet-e egy rendszer igazságos, ha az emberek nem azok? Hát nem lehet, én szerintem, mert hogy tehát egy rendszer az most az emberekből áll. Tehát hogyha az nem egy rajtunk kívül álló valami, tehát hogyha azok, akik azt alkotják, azok nem igazságosak, akkor a rendszer se tud az lenni. Nem? Hát ez az én másik kedvenc témám, az emberközpontú gazdaság, ugye, hogy teljesen ezt tanítjuk, és ezt hirdetjük, hogy a rendszernek az alapja az ember, tehát hogy ki az elsődleges, a struktúra-e, vagy az embere. Hát a keresztény hozzáállás az, hogy az ember, mert az ember tevékenységével, motivációjával, létével áll össze bármilyen rendszer, akár gazdasági, akár társadalmi, akármilyen közösség. Tehát nem lehet az ember nélkül igazságosnak lenni. Az úgy engem mindig érdekel, vagy így észrevettem, hogy engem érdekel, hogy milyen az, amikor ezekről az erényekről itt beszélgetünk, és evidenciának vesszük, hogy ezek úgy vannak. De hogy volt-e olyan, fel tudtok-e idézni olyan pillanatot, amikor így a saját életetekben, a viselkedésetekben, gondolkodásmódotokban először így megérintett az, hogy mondjuk én igazságosan cselekedjek, hogy gyakoroljam az igazságosságot, mert hogy ez fontos, mert hogy ezt látom értelmesnek. Hát, de mondja nyugodtan. Mondjam én? Persze, jó, én ezt átgondoltam, hogy nekem a keteg volt egy ilyen fordulópont. Amikor a Szapiencián elkezdtük oktatni, és én elkezdtem elmélyülni ennek az egész egyház társadalmi tanításának a lényegében, akkor rádöbbentem, hogy ez egy alapvető igazság, és így gondolkodni a gazdaságban, ez az igazságos út, és amit eddig tanultam, meg amit látunk magunk körül, meg amit gondolunk a gazdaságról, az az igazságtalan mód. És akkor volt egy valaki, aki megkeresztelkedett a keteg hallgatásának a hatására, tehát hogy már hatása is volt az oktatásnak, és akkor jöttem rá, hogy én nekem ez most már egy misszió, tehát nem csak egy tudás, nem csak egy oktatás, hanem egy misszió, mert így ezt kell a világba beleélni, ezt kell a világba hirdetni, ezt kell tudatni az emberekkel, az üzletemberekkel, a hallgatókkal, hogy ez így jó. Tehát, figyelj, és akkor az almás dolgok itt a Pepsi-nél. Hát az korábban volt. Kicsit, de hogy
Az 20 évvel korábban volt. De akkor is próbáltál korrekt lenni, nem? Próbáltam akkor is emberséges lenni, akkor még nem jött le ez a profit nem cél, hanem eszköz című alapvető tanítás, tehát hogy én ott a profitot maximalizáltam a Pepsi-nél is, de ugyanakkor a szűk környezetemben volt egy olyan millió, ahol meg lehetett valósítani azt, hogy jó legyen a munkatársaknak, hogy értelmesen mert szerintem ez egy értelmes feladat volt. És azért korrekt voltál, nem? Hát a partner, igen. Hát és most is hirdetem, hogy az üzleti életben lehet korrektül viselkedni, igazságosság megvalósulhat a Pepsi Kólánál is, hogy adom, veszem, és jó áron adom, és igazságos ár valósul meg, tehát ezt meg lehet csinálni. Nem néztek rád furán? De nem, tehát ez egy bélyeg az üzleti világra, hogy az inkorrekt. Tehát ott is emberek vannak, és ott is vannak jó emberek, és ott is vannak igazságos emberek. Tehát körülöttem is volt egy csomó jó, igazságos ember, és a főnököm is egy nagyon jó ember volt. Tehát emberek voltunk, normál emberek voltunk, csak a fő rendszer, hogy a Pepsi-nek a profitja nőjön minden évben 2%-kal, ez volt egy fals cél. De ezen belül meg lehetett valósítani egy csomó emberi dolgot, és egy csomó korrekt és normális, igazságos üzleti mozzanatot. Ja, nekem 2 dolog jutott az eszembe. Az egyik, amikor így elkezdtem tanítani, és akkor el kellett kezdeni vizsgáztatni is. És de nagyon nehéz, most is nehéz, hogy hogyan lehet ott az ember igazságos is, meg irgalmas is egyszerre. Mert hogy... És akkor rájöttem arra, hogy nyilván kértem egy tanácsot is idősebbektől, hogy hogyan kell ezt csinálni, de igazán nem lehet jól csinálni, mert hogyha abszolút akarom értékelni valakinek a teljesítményét, akkor sokszor sokkal rosszabbat kellene mondjuk adni. Viszont ha meg relatíve, akkor meg a mások élhetik úgy meg, hogy ez igazságtalanság velük szemben, hogyha mondjuk valakinél, aki esetleg gyengébb, de tudok egy csomó más minden körülményt, stb., hogy ő a saját képességeihez képest ő mennyire jól teljesített mondjuk, de ez objektíve mégsem annyira jó, mint aki mindenfajta erőfeszítés nélkül teljesített ugyanúgy. Szóval ez így nehéz ezeket így összeegyeztetni, és akkor ez egy ilyen állandó dilemma, hogy hogyan lehet mégis az ember azért nagyjából igazságos. Szóval ez az egyik, ami ez egy folyamatos nehézség. A másik, hogy a saját életemben az egy kicsit így vicces is, de így egyetemista koromban én így szerettem viccelni a közlekedési eszközökön, nem vagyok rá már büszke, de aztán... Már lévült. Aztán amikor Rómában tanultam, akkor meg ez egy pláne, hát hogy is mondjam, ez így könnyen ment, mert hát ott a tömegközlekedés az igazából csak papíron létezik, valahogy az egy eléggé gyenge pontja, és az a közösség, ahol laktam, a nővérek, hát ezt nagyon rossz néven vették, mert hogy ők pláne így angol száz háttérrel, számukra azért a szabálykövetés, meg hát ezek az, hogy így igazságosnak, korrektnek lenni, ez nekik nagyon fontos volt, úgyhogy egyszer ajándékoztak nekem egy ilyen A4-esbe kinyomtatott buszjegyet, hogy erre emlékeztessenek. Igen. És aztán volt egy pont, amikor tényleg így valahogy az így világos lett, hogy nem éri meg, nem igazságos. Vagy hát ez is egy terepe, igen, az igazságosságnak, hogy lehet, hogy az a pocsék az a tömegközlekedés, és lenyúlnak érte sok-sok eurót, illetve akkor meg líra volt, de mégiscsak az a jobb, hogy akkor itt becsületesnek lenni. Amúgy ilyen nekem is volt pont a blitzeléssel, hogy egyszer egy prédikációban valaki ezt így prédikálta, hogy hát, hogy ez így abszolút nem oké. És hát akkor én is még, mit tudom, 4-es, 6-oson ott sose volt ellenőr, és akkor nem lyukasztottam, ha úgy volt. És akkor döbbentem rá, hogy ugye nekem mindig az volt az indokom, meg az érvem, hogy hát milyen retkesek a villamosok, meg más se csinálja, meg mindenki arra csak felül.
És így akkor nekem miért kéne, és valahogy ott vált el az, hogy akkor az igazságosság, mint olyan, az tényleg az egyénnél van. Ilyen szempontból, hogy az akkor egy személyes döntésem, és hogy erény egyáltalán, és hogy ez alakíthat. Nekem van egy osztálytársam, nyugdíjba mentünk már sajnos, ez az osztálytalálkozó most már a nyugdíjasokról szól, de mondta, hogy ő még mindig vesz bérletet, hiába ment nyugdíjba és ingyen járna, ő vesz bérletet, mert ezzel támogatni akarja a BKK-t, mert olyan jó a Budapest közlekedése, hogy ő ehhez továbbra is hozzá akar járulni. És ez egy nem hívő osztálytárs. Egyébként igazságos. Nemzetközi összehasonlításban tényleg jó a tömegközlekedés. Majd eladjuk ezt reklámot. Reklám. Szerintem a Makos nővérek innentől ingyen utazhatnak, mert egyszer igazságos. Hát egyébként élhetett Rómához, meg nem tudom mihez képest, meg nem is drága egyébként, tehát ahhoz képest. Nem drága. Hát a bérletek nagyon olcsók igen, igazából. Igen, meg a többi is. Na jó. Oké. Mit jelent számodra az, hogy igazságos valaki? Hát szerintem számomra azért az egy biztonságot ad. Tehát amikor én tudom azt, vagy hát hogy is mondjam, itt az igazságosságot lehet, hogy így a korrektel, meg becsületes szinonimájával tudom összehasonlítani, de hát rengeteg olyan helyzet volt mondjuk így építőipar különböző szegmenseivel találkozva, hogy amikor tudom, hogy valaki becsületes, például korrekt, azért az egy óriási nagy biztonságot, meg megnyugvást tud adni, hogy amikor van arról tapasztalat, hogy igen, itt nem sumákolás van, hanem egy korrektség. És van arra is rengeteg tapasztalatom, amikor ennek az ellentetje történik, és az viszont rendkívül mindent összekoszol, meg nagyon megnehezít mindent, mert akkor belekényszerít hát olyan fajta nem ügyeskedésbe, de hogyha mondjuk egy partner az egyszerűen át akar verni folyamatosan, akkor az nagyon megnehezíti a dolgokat. Én nekem az jut eszembe, hogy amikor dolgoztam, nem a Pepsi-nél, hanem még előző vállalatoknál, akkor az alapvető szempontom a főnökkel kapcsolatban az volt, hogy igazságos-e vagy sem. Tehát ez egy ilyen nagyon fontos tulajdonsága egy vezetőnek, hogy ő igazságosan tud-e vezetni. És akkor összekapcsolnám más egyéb fogalmakkal, amit Piper is, meg Pinkers, meg mindenki hoz, egy csomó tanító, hogy aki igazságos, az egyben méltányos is, meg együttérző, meg irgalmas, akkor hozza a pietásznak, a kegyességnek a fogalmát. Tehát, hogy együtt úszik az igazságosság, tehát ez a jogi aktus, egy csomó érzelmi aktussal is. Tehát aki igazságos, az tud méltányos lenni. Sőt, még egy államra is tudják azt mondani, hogy méltányos, mert van is ilyen könyv, ami erről szól. Amartya Sen a méltányos államról szól, az igazságosságról szóló könyve. Tehát ő az indiai államot méltányosnak mondja azért, mert a malária legyőzéséről egy csomó intézkedést hozott. Tehát egy állam is tud méltányos lenni. Te mondtad, hogy akár így, mint a jót hozza működésbe, de ugyanúgy megtörténhet az is, hogyha nem valósul meg az igazságosság, akkor meg ilyen rossz struktúra épül fel köré, mert hogy amit mondtál, hogy belekényszerít egy olyan magatartásba, vagy egy olyan fajta, hát nem is tudom, akár feltételezésekbe, vagy... Hát nem is annyira egy olyan magatartásba, de hát most, hogyha mi konkrét esetre gondolok, tehát amikor tényleg látszik, hogy mondjuk egy építőipari beruházásnál az, aki közbeszerzésbe ezt megnyerte, utána folyamatosan át akar verni, és látszik, hogy tehát akkor egyszerűen akkor folyamatosan ugye, rengeteg plusz energiát vesz az igénybe, hogy ezeket kivédeni, akkor veszekedni, és a többi, ami igazándiból mehetne arra is, hogy szépen, nyugodtan, stb. Amikor például valaki nem fizeti ki az alvállalkozóit, akkor egy munka megáll, és akkor ez rögtön hát az igazságossággal van kapcsolatban, becsületességgel. Tehát, hogy mindenki számára ugye megnehezítés, hogy valóban fönnáll annak a veszélye, hogy akkor meg olyan, hogy ez tovább gyűrűzik, mert akkor más is próbál olyan eszközökhöz nyomulni, amik esetleg már nem helyén valóak. Ideális esetben
az erényes emberek társaságáról kéne beszélni, ahol mindenkinek belső késztetése az, hogy igazságos, meg mértékletes, meg okos, meg, tehát az erények birtokában van. De hát nem ez van, tehát a világban nem ez valósul meg, de ideális esetben ez lehet egy cél, hogy egy ilyen közösség fölépüljön. És szerintem azért vannak ilyen közösségek, ahol ez meg tud valósulni, tehát partikulárisan lehetséges, tisztességes emberek társasága. Hát meg nem is idealizálva, de most így vissza utalva erre, hogy nekem volt olyanról is tapasztalatom, hogy viszont amikor valaki korrektül végzi úgymond a munkáját, meg korrekt, és akkor ott lehetnek, akkor is vannak nyilván problémák, mondjuk ugyanígy egy építőiparnál maradva, de akkor ezeket egy közös megbeszéléssel, hogyha mindenki tényleg ugyanarra a célra törekszik, akkor ezeken így át lehet lendülni, és akkor ez egy teljesen más működésmód, és teljesen másképpen hat az emberekre is, mint amikor valaki eleve egy inkorrekt hozzáállással jön be az egészben. Ez csak olyan szempontból volt érdekes számomra, hogy mennyire személyes, és közben mennyire egy egész közösséget tud formálni, Hát akár abszolút. megvalósul, akár nem. Hát igen, tehát egy embernek is az inkorrekt, igazságtalan hozzáállása, az rengeteg emberre tud hatással lenni sajnos. És akkor ugyanígy a másik oldal is, hogy döbbenetes, hogy akkor mint valami hullámnak így Igen. Ez a közjónak tulajdonképpen a célja. Tehát amikor a közjóról beszélünk, akkor egyéni emberjava egyénileg és közösségileg ugyanazon a szinten. Ezt ugye Helen Alfordék definiálják így Menedzsment a számít a hit című könyvünkben, hogy a közjó akkor valósul meg, hogyha egyéni emberi kiteljesedés létrejön, és a közösségi is, és a kettő egy szinten van. És akkor ugyanakkor még az is belejátszik, hogyha a közösség érdekét nézem, és a közösség javát, meg az, hogy neki mi a jussa, akkor itt az egyén van, hogy a saját jussát a háttérbe kell, hogy szorítsa, nem? Tehát, hogy le kell mondjon a közösség javára valamiért. Ez szerintem nálunk is így van, valahogy a Domonkos nővéreknél is, hogyha van egy közösségi célunk, akkor lehet, hogy az én egyéni célom ott különbözik ettől, de a közösség javára nekem akkor felül kell bírálnom a saját egyéni jussomat. És ez az egyén meg közösség, ez igazságossága párhuzamosan halad, vagy van benne valami húzóerő, tolóhúzó? Hát valahogy így, ahogy mondta szerintem az előbb, tehát ez a kettő így, egyik nincs a másik nélkül, és hogy nyilván tehát az se jó, hogyha egy közösségnek, vagy akár egy társadalom, vagy egy államnak, vagy bárminek hát egy államnak nincs, de hogy egy társadalomnak a közös java az most ellentétbe kerül az egyénével, hanem hát az ideális az lenne, hogy valahogyan ennek legyen egy konvergenciája. Igen. Meg talán még az is, hogy egy erényes ember rá tud jönni arra, hogy az ő célja nem mond ellent a közösség céljával. Tehát, hogyha neki vissza kell lépni valamiben, akkor ezt jó szándékkal és jó szívvel tudja tenni, és rájönni arra, hogy akkor végsősorban ez az ő célja is volt. Aha. Az igazságosságban, ti hogy látjátok, hogy mi az, ami a legnagyobb kihívást jelenti az igazságosság erényének gyakorlásában? Tehát, hogy az tényleg megvalósuljon. Aha. Szerintem, amit te is említettél, de biztos van még sok más, hogy bezzeg a többi. Tehát azt szerintem az anya visszahúzó tud lenni, hogy bezzeg mások meg fittyet hányrak mondjuk erre. Akkor én miért legyek az? Aha. Tehát akkor én miért fizessek adót, miért tartsam be a kreszt, miért nem tudom mi. És szerintem így dől el, hogy most ez valóban belülről fakad-e, valóban erénye, vagy csak így rám van kényszerítve. Aha. Igen. Meg az igazságtalanság. Tehát az igazságtalanság az azt hiszem egy szörnyű dolog, mert rengeteg szenvedés származik belőle, és hogyha én az igazságosság helyett az igazságtalanságot választom, az egy nagyon rossz út. Szent Tamás rengeteg esetéről beszél még így az igazságos, mert ha jól értettem, ott az osztó igazságosságon, a törvényi
törvényes igazságosság, meg a kölcsönös kölcsönös igazságosság, tehát az egymás közötti, meg egy nagyobb közösségen belüli. Tehát ezek a fő, de hogy ami Szent Tamásnál szerintem érdekes, az az, hogy a vallásosságnak az erénye, az egy hatalmas nagy helyet foglal el abban, ahogyan ő az igazságosságról beszél. Tehát az, hogy az Isten és az ember közötti tehát az igazságosság mindig így viszonyokról szól, mindig valaki máshoz való viszonyról, és akkor az izgalmas, hogy ő ebbe az Istennel való kapcsolatot is beleérti. Igen, és ez egy más reláció, ugye, mert hogy az Istennek nincs jussa, tehát az Istennek nem jár sem, nem tud megadni az Istennek, ami neki jár, teremtmény, mi voltodból, ő a teremtő, tehát hierarchikus különbség van közöttünk, tehát tulajdonképpen az Istennel való igazságosság az egyirányú, ugye? Hát igazándiból igen, tehát hogy ő nem tartozik nekünk semmivel, de hogy mégis ugye érdekesen kombinálja a Szent Tamás, hogy szeretet, igazságosság az Istennel való kapcsolatban, és akkor ott mégis, amivel úgymond az ember tartozik, mik azok a cselekedetek, ugye az áldozat, akkor ott a fogadalmakról beszél. Imádás. Imádság, igen, ott az imádságról is annak kapcsán beszél. Akkor ez olyan tulajdonképpen az Istenhez való igazságosságunk, mint ennek az erejének egy tökéletes begyakorlása, vagy arra egy lehetőség, mert itt aztán úgy várni bármit is, vagy ha az ember tudja, hogy eleve kicsit úgyse tudom megadni az Istennek azt, ami járna. Tehát ez egy nagy önzetlenségre, nagy lehetőségre, meg valami odaadottságra is még pluszban nevel. Hát igen, ez alapvetően ez egy viszonzás, tehát hogy én már mindent megkaptam tőle, és hogy most akkor hogyan tudom ezt mégis gesztusokba tenni, ezt a hálát, illetve azt a lekötelezettséget az Istennek. Ugye a religió szóban ez a lekötelezettség is picit benne van. Beszél-e arról Szent Tamás, hogy az igazságosság elmulasztásának mik a következményei? Hát rengeteg mindenről beszél, hogy mi minden szinten van ez. Mit emelnétek ki? Személyes szinten. Hát egyébként van egy csomó olyan, tehát a Piper is szépen hozza ezeket, hogy a mások jó hírének, vagy tehát a másoknak például, amikor a méltóságát nem tartom tiszteletben, nem, az is az igazságtalanságnak egy formája, és akkor a megszólás, a kibeszélés, a rágalmazás, például ezeket nagyon részletesen tárgyalja. Meg mindenféle szenvedés következik az igazságtalanságból. Tehát ha valaki nem kapja meg a jussát, az eleve egy rossz és szenvedős dolog, de ebből akár a háborúig is elmehetünk egy igazságtalan rendszert tekintve. Van egyáltalán olyan rossz, most nagyon leegyszerűsítve, ami nem az igazságtalanság következménye? Hát inkább úgy fordítanám meg, hogy minden rosszban van igazságtalanság. Mivel lehet gyógyítani ezt? Egy helyes akarat igazándiból, mert az igazságosság erénye az az akaratnak egyfajta helyessége. Igen, meg én a szeretetet hoznám ide, nem? Tehát, hogy az mindenhol jó. Mindenhol jó, de ez megint ugye itt van a Caritas in Veritate a kezemben, hogy Benedek pápa is azt mondja, hogy ez egy királyi út, a szeretet az egy királyi út, és tulajdonképpen minden politikai makroviszonyban, társadalmi, gazdasági, politikai viszonyban benne van a szeretet is, mert hogy Isten szeretet. Tehát, hogy a szeretettel az igazságtalanságot is lehet gyógyítani. Egyébként szerintem, amilyen keresztény körökben lehet ilyen picit így szeretjük elkenni, és szerintem az is fontos, hogy így beszélünk az igazságosságról, mert hogy a szeretet az magába foglalja az igazságos. Igen. Tehát, hogy nem lehet így elkenni, hogy jaj, de hát akkor a szeretet, és akkor neked, akkor te felejtsd el, stb., hanem hogy az magába foglalja már igen, az igazságosság. Meg rossz fogalmunk van a szeretetről, tehát az nem egy ilyen csöpögős, ölelkezős, puszilgatós valami, hanem hogy a makroviszonyoknak, a társadalmi, gazdasági és politikai kapcsolatoknak is része a szeretet. Tehát, ami nem más, ugye, mint a jó akarat a másiknak, és az igazságosság ugyanez, hogy egy jó akarat a másiknak. Jót akarok a másiknak. Tehát ezért rokon a két fogalom. Igen, tehát ezt szerintem is fontos, hogy a szeretet az gyakran ugye az érzelmekkel szeretjük azonosítani, de ahogy így az erényekről beszélünk, ott azért a szeretetnek egy olyan fajta
definíciója él inkább, ami szintén egy akarat, tehát hogy én jót akarok a másiknak, és az nem biztos, hogy ez mindig annak van egy ilyen érzelmi leképeződése. Igen. És azért tud könnyen rokon lenni valóban az igazságossággal, úgy ott is én valamit akarok a másiknak azt adni, ami őt megilleti. És ez már a jó akarat. Hát igen. Tehát, ha én szeretek valakit, akkor már eleve igazságos is vagyok. Igazságos akarok lenni vele. Igen, hát igen. Van itt néhány szó, aminél érdekes lenne szerintem kifejteni, hogy ezek hogyan kapcsolódnak az igazságossághoz, mert sokszor vagy ellentétben, vagy egyáltalán úgy gondoljuk, hogy itt döntési helyzet van, hogy vagy ez, vagy az. Uh-huh. És akkor ilyen például már a méltányosságról ugyan volt szó, tehát azt át is ugorhatjuk, és aki akarja, majd elolvassa a könyvet. De például itt van az együttérzés és igazságosság. Mert olykor milyen szívtelen vagy, hogy akár egy vizsga vagy osztályzásnál is, ott akkor így hogyan viszonyul ez a két fogalom egymáshoz? Igen, ez nehéz, mert hogy bennünk, ugye az Istenben ez a kettő, ez nem válik szét, de hogy nálunk emberi viszonyokban tényleg vannak olyan helyzetek, amikor az együttérzés az inkább azért ez egy másikkal, egy empátia, aminek van egy érzelmi, megmozgató mozzanata, amit másképpen érzékelek, vagy ami úgy meg tud mozgatni, hogy azt úgy érzem, hogy az igazságosság ennek bizonyos értelemben ellentmond. Mert hogy tényleg egy ilyen vizsgahelyzetben is ott együtt érzek vele, hogy ő XYZ dolog miatt mondjuk nem tud tanulni, és ezek ilyen objektív dolgok, és tényleg együtt érzek, de ugyanakkor meg ha azt nézem, hogy most akkor ez egy vizsgaszituáció, akkor nem tudok mást mondani. Csak a többiekkel vagy igazságtalan. Hát a többiekkel vagyok igazságtalan, vagy pedig magával objektível az, hogy most akkor mire vagyunk itt egy iskolában, vagy tehát, hogy akkor mi annak a célja. Szóval, hogy ezek azért így egyszerűen ebben az emberi dimenzióban nagyon sokszor feszültségbe kerülhetnek. Igen. Ez is, hogy visszatértünk, hogy tulajdonképpen egy jogi megfogalmazás ez. Tehát ugye onnan indultunk ki, hogy mindenkinek a magáét, és akkor ez egy jog, hogy nekem jusson van, és a másik pedig adós, és adja meg. Tehát, hogyha itt mozgunk, akkor nehéz az együttérzést oda venni, de tanácsos. Hát igen, de a másik oldalon tényleg az, hogy emberi módon viszont, hogyha egy erény, az igazságosság, akkor ott van vele egy együttérzés is. Aha. Igen. Na, és az irgalom versus igazságosság, vagy nem hát versus? Az ugyanaz, nem? Ugye ez már a szeretet inkább, nem? Hát az irgalom az, hogy valakinek a baján ugye megkönyörülök, úgymond, vagy ahhoz így, hát egyfajta lehajlás, vagy odahajlás másnak a baja szerencsétlensége felé, ami bizonyos értelemben túl van azon, mert az valami már többet ad, igen. Meg a pusztán, ami neki, ami neki jár. Tehát, hogy ennél is érezhetjük azt, hogy ez a kettő feszültségben van egymással. Az Istennél nincsen, de nálunk meg igen. Nekem az irgalomhoz még a megbocsátás is hozzá. Ugye, mert Isten irgalmas, megbocsátja a bűnödet, és irgalmas hozzád. Én irgalmas vagyok a másikhoz, megbocsátom neki azt, hogy hogy igazságtalan volt velem szembe. És akkor így helyre tudom állítani az igazságosságnak a mozzanatát, hogyha megbocsátok. Oké, és tudom, hogy ezek a feszültségben vannak ezek a fogalmak, de direkt azért hozom ide, hogy akkor a kegyelem és igazságosságnak a kérdése, akkor ott feloldható ez a feszültség? De a kegyelem milyen értelemben veszed most? Hát nem ilyen isteni adó, hogy akkor az Isten adja a kegyelmet, hanem hogy én kegyelmes vagyok. Ezek azért mondom, hogy szinonimák. Ja, hát hogy ez ugyanaz, mint az irgalom, nem? De megbocsátás, irgalom, igen. Igen, de akkor mi a helyes? Tehát, hogy hogyan tudom ezt helyesen szemlélni, hogy például anyukám nyilván nem pofozott, szóval, hogy ő nagyon sok kegyelmet gyakorolt felém, amikor gyerek voltam, és sok esetben azt gondolom, hogy akkor az nem volt igazságos, mert ott az járt volna, hogy amikor én nem mondtam el neki, hogy az a 4-es, én ott átírtam az 1-es 4-esre az ellenőrzőmben, és a szülői előtt meg sírva bevallottam neki, mert onnantól már mindegy volt, mert kiderült pár órán belül, és ő nem azt csinálta, hogy letolt engem,
Vagyis hát le is tolt, de hogy sokkal többet érdemeltem volna, ha igazságos, hogy aztán én megtanuljam kvázi egy életre, hogy... De nem ezt tette, hanem nem tudom, valami különös módon akkor próbált valami nagyon szépen viszonyulni hozzám. És akkor itt van egy feszültség, hogy most akkor ott mit érdemeltem volna igazából. Igen, de hogy a kegyelem, de akkor ebből is látszik szerintem, hogy azért, ha a szülő az uralkodik magán, akkor ő is tudja szerintem, hogy ez többet alakít, mint hogyha akkor lekever 3 pofont, vagy nem tudom, vagy akkor kukoricát érdepeltet 2 hétig. Tehát, hogy valahogy akkor annak mégiscsak van egy nagyobb nevelő, vagy alakító ereje, és ugye az Isten is valahogyan így bánik velünk. Hát ezért van ez a szeretet az igazságban. Most nem kötöm az ebet a karóhoz, de tényleg van egy ilyen fogalom az egyház társadalmi tanításában, hogy társadalmi szeretet. Tehát nem szolidaritás, nem csak szolidaritásról beszélünk, nem csak igazságosságról, hanem társadalmi szeretetről beszélünk. Ez egy kategória, benne van a dokumentumokban. Tehát, hogyha az igazságosságban gyakorlom a szeretetet, akkor lesz teljes az egész. Igen, hát ez persze egy ilyen társadalmi szinten, ez nyilván ez nem könnyű, vagy nem könnyű, mert hogy ahhoz kell valami fajta közmegegyezés, vagy valami fajta közösségi konszenzus, hogy mik azok úgymond esetek, amikor helye van mondjuk egy kegyelemnek, vagy amikor annak így, ami túl van az igazságosságon. Igen. Tehát ezek nem könnyűek, szerintem egy nagyobb. És hogyha van egyfajta társadalmi konszenzus, akkor ezek lehetségesek, én szerintem. Szerintem ez a leginkább a szegények felé való igazságosság, szeretet gyakorlás, a szegények rászorultakkal való törődés. Tehát ez egy ilyen nagyon hangsúlyos, ez is a társadalmi tanításban. És a boldogságunkkal, legjobb verziónkkal hogyan függ össze az igazságosság erénye, gyakorlati szinten akár? Mit munkál ki bennünk? Hogy lök minket a boldogságunk felé az, hogy én igazságos vagyok? Hát szerintem így csalni azért az nagyon nehéz így belülről, mert azért az vagy nem igazságosnak lenni, az szerintem hát így hosszú távon azért nyugtalanító. És hát azért erre számtalan így példát így lehet látni, vagy látok saját magam is, hogy amikor valaki elindul egy ilyen úton, ami nem az igazságosságnak az útja, az töménytelen szenvedést zúdít nem csak saját magára, hanem a közvetlen környezetére is, és ennek van tehát hogy az alapvetően ad egy olyan fajta, hát egyfajta békét, meg egyfajta kiegyensúlyozottságnak a lehetőségét megadja saját magamnak, meg másoknak is, ha én akarok igazságos lenni. Én abszolút csatlakozom Hedvig nővér hozzád, hogy a boldogságnak arisztotelészi definíciója valami olyasmi, hogy kiteljesedés, emberi kiteljesedés. Tehát, hogy egyre tökéletesebb, nemesebb, egyre erényesebb leszek, hogyha valami célt követek, és ezt tesz boldoggá. És az igazságosság ezt segíti elő, ezt a kiteljesedést segíti elő, mert ha nem, akkor az van, amit te mondasz. Tehát, hogy tényleg a tapasztalat mutatja meg, megmutatja azt, hogy én jó úton vagyok-e, és hogyha igazságos vagyok, akkor tapasztalom, hogy jó úton vagyok, ha meg igazságtalan vagyok, akkor jönnek a szenvedések. Tehát a boldogságomat így segíti elő az igazságosság, hogy kiteljesedek benne.